Úgy szereti a Zéti a babát, igaz? Aranyos baba, jaj, de szereti. Jaj, de nagyon szereti a babát. Jaj, jaj, de szereti a Zéti ezt a babát. Kap. Kap, szegény baba. Szereted a babát? Szereted, Zéti? Ott a szeme? Orra? Hol van? Hol van a baba orra? Mutatod meg? Ó, szegény baba! Ajajajajaj, nézd csak! Csisz! És kinyitja a szemét, látod? Ha lefekszik, akkor megfekszik. Jaj, de vicceske! Igen, úgy kinyitja, becsukja, kitéped az összes haját.